Sziasztok! Üdv újra a csatornán! A mai videóban a történelem legnevetségesebb diktátorairól lesz szó. Tudtátok, hogy volt olyan ország vezetője, aki imádott Disney filmeket nézni, miközben kivégzésekre adott parancsot? Vagy hogy létezett olyan uralkodó, aki törvénybe iktatta, hogy az országban senki sem lehet nála magasabb? Maradjatok velünk, mert olyan bizarr történeteket hallhattok ma, amelyek mellett még a legvadabb vígjátékok is elhalványulnak. Sapár Murat Nyijazov, vagy ahogyan önmagát nevezte, Türkmenbashi, azaz a türkmének atya, Türkmenisztán első elnöke volt a Szovjetunió felbomlása után. Megalomániája szinte példátlan a modern kor diktátorai között. Nyijazov minden képzeletet felülmúló személyi kultuszt épített maga köré. Az ország fővárosában, Azgabadban hatalmas aranyszobrot emeltetett saját magáról, amely automatikusan forgott a napjárását követve, így mindig a nap felé fordult. De ez csak a kezdet volt. Nyijazov átnevezte a hónapokat és a hétnapjait, januárt például saját magáról, más hónapokat pedig édesanyjáról és egyéb családtagjairól. Egyik leghíresebb és legnevetségesebb törvénye az volt, hogy betiltotta az operát, a balettet és a cirkuszt, mert szerinte ezek nem illettek a türkmén kultúrához. Emellett megtiltotta, hogy a fiatal férfiak szakállt vagy hosszú hajat viseljenek. A vidéki lakosoknak megtiltotta az aranyfog viselését, miközben a városiakat arra bátorította, hogy aranyfogakat készítessenek. Nyijazov könyvet is írt, a Ruhnama című alkotást, amely állítólag a saját bölcsességeit tartalmazta. Ez a könyv kötelező olvasmány volt az iskolákban, és még a jogosítvány megszerzéséhez is vizsgázni kellett belőle. Sőt, egy űrállomásra is feljuttatott egy példányt, hogy az űrben is olvashassák. Nyijazov egészen a 2000-es évek közepéig uralkodott, majd váratlanul elhunyt, de Türkmenisztán a mai napig őrzi örökségét, ahol a személyi kultusz ugyan enyhült, de nem szűnt meg teljesen. Idi Amin, Uganda hírhedt diktátora a 70-es években nem csak a kegyetlenségéről volt híres, hanem bizarr személyiségéről és nevetséges döntéseiről is. Amin, aki korábban boxoló volt, szerette magát különféle címekkel illetni. Ezek között szerepelt a teljes cím is. Ő excellenciája, életfogytiglani elnök, tábornok Idi Amin Dada, a Viktória kereszt, a Vitézségi kereszt és a hódítás keresztjének birtokosa, az ugandai köztársaság ura, valamint minden állat ura a földön és a tengerben. De ez még nem minden. Amin állítólag kannibalizmusával is hencegett, és többször említette, hogy megkóstolta ellenségeit, hogy erőt nyerjen tőlük. Leghíresebb és legabszurdabb rendeletei közül az egyik az volt, amikor az egész skót népet Ugandába hívta, mert azt hitte, hogy a skótok elnyomásban élnek az Egyesült Királyságban. Levelet írt Erzsébet királynőnek, amelyben felajánlotta, hogy megmenti a skótokat a brit elnyomás alól. Természetesen egyetlen skót sem fogadta el a meghívást. Amin imádta a skót szoknyákat és a skót dudákat, és gyakran úgy viselkedett, mintha Skócia uralkodója lenne. Egy alkalommal parancsot adott ki arra, hogy Ugandában minden krokodilt hivatalosan védelem alá helyezzenek, mert Uganda turisztikai vonzereinek tekintette őket. Ez akkor történt, amikor az ország a polgárháború szélén állt, és az emberek milliói éheztek. A nemzetközi közösség végül összefogott ellene, és Amin a 70-es évek végén Líbiába, majd Szaúd-Arábiába menekült, ahol egészen a 2000-es évek elejéig élt, anélkül, hogy valaha felelősségre vonták volna tetteiért. Kim Jong-un, Észak-Korea jelenlegi vezetője, folytatja apja és nagyapja hagyományait a bizarr rendeletek és törvények terén. Amikor átvette a hatalmat, az egyik legelső és legfurcsább rendelete a körszakál betiltása volt, mivel ő maga is ilyen stílusban hordta a szakállát, és nem akart versenytársakat. De talán a leghíresebb rendelete, amely világszerte nevetség tárgyává tette, a hajviselethez kapcsolódik. Kim Jong-un kötelezővé tette, hogy az észak-koreai férfiak kizárólag államilag jóváhagyott frizurát viseljenek. Összesen 15 féle hajviselet közül választhatnak a férfiak, és mindegyik rövid. 5 cm-nél nem lehet hosszabb, kivéve ha valaki kopaszodik, mert akkor hosszabbra hagyhatja a haját, hogy eltakarja a kopaszfoltokat. A nők számára is szigorú szabályokat írtak elő. Ők 18 hivatalos frizura közül választhatnak, és a férjezett nőknek rövid hajat kell viselniük, míg az egyedülálló nők hosszabb frizurát hordhatnak.
Kim Jong-un imádja a luxust és a nyugati popkultúrát, miközben népe nyomorog. Különösen nagy rajongója az NBA-nek és Dennis Rodman kosárlabdázónak, akit személyesen is meghívott Észak-Koreába. Híres arról is, hogy rajong a Disneyért, a svájci sajtért és a viszkiért, utóbbit óriási mennyiségben importálja az országba, miközben a lakosság jelentős része éhezik. Az észak-koreai rendszer talán az egyik legabszurdabb az egész világon, ahol még a televízió és rádiókészülékek is kizárólag az állami csatornákra vannak beállítva, és átállítani sem lehet őket. Sőt, a hivatalos időszámítás is eltér a világ többi részétől, hiszen a Juche időszámítás szerint élnek, amely Kim Il-sen születésétől számítja az éveket. Jean Bédel Bokassa a Közép-Afrikai Köztársaság diktátora volt, aki a 70-es évek közepén egyszerűen császárrá kiáltotta ki magát, és átnevezte az országot Közép-Afrikai Császársággá. Bokassa imádta Napóleont, és koronázási ceremóniája során több mint 20 millió dollárt költött, hogy utánozza Napóleon koronázását, ami akkor az ország éves költségvetésének körülbelül harmadát tette ki. A koronázási ünnepségen egy arannyal bevont koronát viselt, és egy 22 karátos gyémántokkal kirakott trónon ült. A ceremóniára meghívta a világ vezetőit, de szinte senki nem fogadta el a meghívást, csak a francia nagykövet volt jelen. Bokassa egyik legnevetségesebb és legkegyetlenebb törvénye az iskolai egyenruhákhoz kapcsolódott. Kötelezővé tette, hogy minden diák olyan drága egyenruhát viseljen, amelyen az ő képe szerepelt. Ezeket az egyenruhákat ráadásul csak a tulajdonában lévő gyárakban lehetett megvásárolni. Amikor a szülők és a diákok tiltakoztak az egyenruhák magas ára ellen, Bokassa személyesen rendelte el a tiltakozó gyerekek letartóztatását. A börtönben több mint 100 gyermek halt meg a kínzások következtében. Bokassa arról is hírhedt volt, hogy a Közép-Afrikai Császárság himnuszát saját maga komponálta, és törvényt hozott, amely szerint a himnuszt naponta többször is le kellett játszani minden rádióállomáson. Állítólag emberevéssel is vádolták, bár ezt később nem sikerült bizonyítani. Végül a franciák segítségével 1979-ben megbuktatták, miközben ő éppen Líbiában tartózkodott. Később Franciaországban élt száműzetésben, majd visszatért hazájába, ahol letartóztatták és börtönbe zárták, de végül kegyelmet kapott. Francisco Macias Nguema, egyenlítői Guinea első elnöke, talán az egyik legőrültebb diktátor volt a 20. századi Afrika történetében. Nguema 1968-ban került hatalomra, és uralkodása alatt annyira megőrült, hogy betiltotta a szemüveg viselését, mert szerinte az a nyugati dekadencia és az intellektualizmus jele. Az országban élő tanult emberek és értelmiségiek többségét kivégeztette, a többiek pedig elmenekültek az országból. Nguema annyira paranoiás volt, hogy bezáratta az összes könyvtárat és betiltotta a nyomtatást. Az oktatás gyakorlatilag megszűnt az országban. De talán a legabszurdabb döntése az volt, amikor betiltotta a halászatot, ami egy szigetországban, ahol a lakosság jelentős része a tengerből élt, katasztrofális következményekkel járt. Nguema azt állította, hogy a halászat eltereli a figyelmet az ültetvényeken végzett mezőgazdasági munkáról. Ő maga nem tudott írni-olvasni, mégis az ország pénztartalékának nagy részét egy kenuban rejtette el a saját falujában. Nguema odáig ment, hogy megtiltotta, hogy magánbeszélgetésekben kimondják a nevét. Csak hivatalos beszédekben volt szabad kimondani, egyébként a mindent tudó, csodálatos varázslóként lehetett emlegetni. Amikor unokaöccse, Teodoro Obiang Nguema puccsot hajtott végre ellene a 70-es évek végén, Macias Nguema az ország pénztartalékával és személyes vagyonával megpróbált Gabonba menekülni, de elfogták. A bíróság a boszorkányság vádjával is illette, miután a házában 400 ember koponyáját találták meg, akiknek az életét állítólag ő oltotta ki, hogy erőt nyerjen tőlük. Végül kivégezték. Saparmurat Türkmenbashi után Türkmenisztán új vezetője, Gurbanguly Berdimuhamedov sem maradt el elődjétől a bizarr viselkedés tekintetében. Berdimuhamedov, aki fogorvosból lett államfő, számos furcsa törvényt hozott, amelyek közül talán a legnevetségesebb az volt, hogy betiltotta a fekete autókat az országban. A rendelet szerint minden fekete autót fehérre kellett festeni, mert a fehér színt szerencsésnek tartotta. Az autótulajdonosoknak saját költségükön kellett átfestetniük járműveiket, ami hatalmas terhet jelentett a lakosság számára, miközben az átlagember havi fizetése alig haladta meg a $300. Berdimuhamedov megszállottan rajong a lovakért, különösen az akhalteke fajtáért, amelyet Türkmenisztán nemzeti kincseként tartanak számon.
Annyira imádja ezeket az állatokat, hogy a főváros központjában kedvenc lovát ábrázoló, óriási aranyozott szobrot emeltetett. Egy televíziós közvetítés során azonban nevetség tárgyává vált, amikor egy versenyen leesett a lováról, és ezt megpróbálták eltüntetni a hivatalos felvételekről, de az eredeti videó kiszivárgott az internetre. Berdimuhamedov arról is híres, hogy különféle tevékenységekben igyekszik jeleskedni, és ezeket a média segítségével népszerűsíti. Így született meg az a törvény, amely minden állami hivatalnok számára kötelezővé tette a sportolást, és minden hónap utolsó vasárnapján kötelező kerékpározást írt elő az egész országban. A türkmenisztáni állami televízióban rendszeresen mutatták, ahogy az elnök különféle sportokat űz, dalokat szerez, könyveket ír, vagy éppen autóversenyeken vesz részt. Berdimuhamedov 2022-ig volt hatalmon, amikor is átadta az elnöki széket fiának, de továbbra is jelentős befolyással bír a türkmén politikában, a parlament felsőházának elnökeként. Muammar al-Kaddafi, Líbia diktátora több mint 4 évtizeden át irányította az országot. Kaddafi nem csak különc viselkedéséről és extravagáns megjelenéséről volt ismert, hanem abszurd törvényeiről is. Az egyik legfurcsább rendeletében megtiltotta a gyógyszerek használatát, és helyettük természetes orvosságokat népszerűsített, mert szerinte a gyógyszerek idegen vegyszerek, amelyeket a nyugati hatalmak arra használnak, hogy megmérgezzék az arabokat. Kaddafi a zöld könyvben fejtette ki politikai filozófiáját, amely minden líbiai iskolában kötelező olvasmány volt, és ebben olyan bizarr javaslatokat tett, mint például a futball szabályainak megváltoztatása. Szerinte nem lenne szabad kikiáltani a győztest, mert az a vesztesek önértékelését rombolja. Kaddafi rendkívül hiú ember volt, és mindig gondosan ügyelt a megjelenésére. Külföldi utazásai során magával vitte 40 fős, kizárólag szűznőkből álló testőrségét, akik katonai kiképzést kaptak, és esküdtettek, hogy életüket adják a vezetőért. Amikor külföldi utakra ment, gyakran egy hatalmas beduin sátrat vitette magával, amelyet a vendéglátó ország valamelyik parkjában állítottak fel, és ott fogadta a vendégeit ahelyett, hogy szállodában vagy hivatalos rezidencián szállt volna meg. Utazásaira tevekaravánt is vitt magával. Kaddafi törvényt hozott, amely megtiltotta, hogy külföldiek líbiai nőkkel házasodjanak, és egy időben betiltotta az angol nyelv tanítását az iskolákban, mert azt az imperializmus nyelvének tartotta. Helyette egy általa kitalált univerzális nyelvet akart bevezetni. Utolsó éveiben már annyira paranoiássá vált, hogy soha nem aludt 2 éjszakát ugyanazon a helyen, és állítólag az irodája alatti liftet csak ő használhatta. A 2011-es líbiai forradalom során Kaddafi a sivatagba menekült, de végül elfogták és megölték. Ruhollah Khomeini ajatollah, az iráni iszlám köztársaság első legfelsőbb vezetője, talán a modern történelem egyik legkonzervatívabb diktátora volt. Khomeini, aki az 1979-es iráni forradalom után került hatalomra, számos szigorú és gyakran abszurd vallási törvényt vezetett be. Azonban van egy olyan rendelete, amely különösen bizarrnak számít, és világszerte nevetség tárgyává vált: a nemváltás legalizálása. Miközben Khomeini az iszlám legszigorúbb értelmezését követte, betiltotta a nyugati zenét és filmeket, és a nők számára kötelezővé tette a hijab viselését, váratlanul támogatta a nemi átalakító műtéteket, ami teljesen ellentétes volt az ország más konzervatív politikáival. Ez azért volt különösen furcsa, mert közben a homoszexualitást halállal büntették. Khomeini logikája az volt, hogy ha valaki úgy érzi, a másik nemhez tartozik, akkor valójában Isten a másik neműnek teremtette őt, és a műtét csupán helyreállítja az isteni szándékot. Ennek eredményeként Irán ma a világon a második legtöbb nemi átalakító műtétet végző ország, Thaiföld után. Khomeini másik hírhedt rendelete a Valentin nap teljes betiltása volt, amelyet a nyugati dekadencia terjesztésének eszközeként tekintett. Az iráni erkölcsrendészet ma is aktívan bünteti azokat, akik piros rózsákat, szíveket vagy bármilyen olyan tárgyat vásárolnak, amely a szerelmesek napjához köthető. Khomeini talán leghíresebb és legtöbb emberéletet követelő rendelete a Salman Rushdie ellen kiadott fatva volt, amelyben halálra ítélte az írót a Sátáni versek című könyve miatt, anélkül, hogy valaha is olvasta volna a művet. Ez a fatva a mai napig érvényben van, és 2022-ben csaknem halálos támadáshoz vezetett Rushdie ellen. Khomeini 1989-ben hunyt el, de ideológiája és rendeleteinek többsége a mai napig meghatározza Irán politikáját és társadalmát.
Rafael Trujillo a Dominikai Köztársaság diktátora volt a 30-as évektől egészen a 60-as évek elejéig. Trujillo, akit El Chef, a főnök néven is ismertek, Latin-Amerika történetének egyik legmegalomániásabb diktátora volt. Annyira hiú volt, hogy átnevezte a fővárost, Santo Domingót Ciudad Trujillóra, Trujillo város, az ország legmagasabb hegyét pedig Pico Trujillóra. De ez még nem minden. Számtalan utcát, épületet, hidat és közteret neveztek el róla vagy a családtagjairól. Egyik leghírhettebb törvénye az volt, hogy minden dominikai háztartásban ki kellett függeszteni a képét a falra, és a kép alá ezt kellett írni. Ebben a házban Trujillo a főnök. Trujillo elképesztő személyi kultuszt épített ki maga köré. Bevezette az Ostiét Isten és Trujillo szlogent, amely minden közterületen megjelent. Megalomániája olyan szintet ért el, hogy a hatalom átvétele után 1936-ban olyan törvényt hozott, amely átnevezte a főváros legrégebbi, legszebb város részét, a La Era nevűt El Benefactorra, ez a saját beceneve volt. Emellett kötelezővé tette, hogy amikor belép egy terembe, mindenki felálljon és tapsoljon. Trujillo különösen híres volt a nők iránti megszállottságáról is. Törvényt hozott, amely szerint minden olyan családnak, ahol házasság előtt álló lány volt, be kellett mutatnia neki a lányt, hogy eldöntse, szeretné-e a szeretőjévé tenni. A Trujillo által megszervezett szépségversenyeken gyakran ő maga volt az egyetlen zsűritag. Egyik legemlékezetesebb tette az volt, hogy egy nagy nemzetközi vásárt szervezett, hogy bemutassa országa fejlettségét, és ezen az eseményen minden róla készült kép és szobor drága egyenruhában ábrázolta. A mellkassát teljesen beborították a kitüntetések. Ezek többségét saját maga alapította és saját magának adományozta. Trujillót végül 1961-ben merénylők ölték meg, amikor éppen a szeretőjéhez tartott. Enver Hoxha, Albánia kommunista diktátora, aki a II. Világháború végétől egészen a 80-as évek közepéig irányította az országot. Talán a világtörténelem egyik legparanoiásabb vezetője volt. Hoxha egyik leghíresebb és legabszurdabb döntése az volt, amikor betiltotta a vallást, és 1967-ben kikiáltotta Albániát a világ első ateista államává. Minden templomot, mecsetet és egyéb vallási épületet bezáratott, sokukat pedig lebontatta vagy raktárrá, tornateremmé átalakítatta. A lelkészeket és imámokat bebörtönözte vagy kivégeztette, és még a vallási jellegű keresztnevek viselését is betiltotta. Az albánoknak csak a rendszer által jóváhagyott, tisztán albán nevek közül lehetett választaniuk. De Hoxha talán leghírhettebb és legköltségesebb projektje az volt, amikor paranoiája tetőfokán 750 000 bunkert építtetett Albánia szerte. Ez egy olyan országban történt, amelynek akkor mindössze 3 millió lakosa volt. Ez azt jelentette, hogy átlagosan 4 lakosra jutott egy bunker. Ezek a betonból épült, gombafejhez hasonlító építmények ma is megtalálhatók Albánia szerte, és mivel eltávolításuk túl költséges lenne, ma sok közülük turisztikai látványosságként, kávézóként vagy akár szálláshelyként szolgál. Hoxha egyre növekvő paranoiája miatt Albánia fokozatosan elszigetelődött a világtól. Először a Szovjetunióval szakított, majd Kínával is, végül gyakorlatilag semmilyen kapcsolata nem maradt a külvilággal. Annyira félt a külföldi hatásoktól, hogy betiltotta a szakál, a hosszú haj és a farmernadrág viselését, valamint minden nyugati zenét és filmet. Az egyetlen kulturális kapcsolat, amit fenntartotta nyugattal, az a klasszikus opera volt, amelyet személyesen is kedvelt. Hoxha hosszú uralma alatt Albánia Európa egyik legszegényebb országává vált, ahol a magántulajdon, beleértve az autókat is, szinte teljesen ismeretlen fogalom volt a lakosság számára. A diktátor 1985-ben bekövetkezett halála után Albánia még néhány évig kommunista maradt, mielőtt a 90-es évek elején megnyílt a világ felé. Ez volt a mai videó a történelem legnevetségesebb diktátorairól és abszurd törvényeikről. Remélem egyszerre szórakoztató és elgondolkodtató volt számotokra látni, hogy a korlátlan hatalom milyen különös emberek kezébe kerülhet. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára, hogy ne maradjatok le a további érdekességekről. A kommentekben pedig írjátok meg, hogy szerintetek melyik diktátor volt a legbizarrabb a felsoroltak közül. Köszönöm, hogy velem tartottatok, és találkozunk a következő videóban.